A török hódoltsága után. Igen, ezek a magyar történelem a törökség és törökség ezen minden között taratés. Aha! Ezek labirintus, nem is tudom. Aha, a turus. Istenem! Ó, nem is tudom. Dracula. Csak nem! Dracula. Hol van Dracula? Ez a nagyon sötétség. Ez a Dracula. Azt mondták, hogy a király a hadsereg ellenindul, hogy közben titka a törökök markából Dracula lett, akinek a saját rokonságából adott akcionét törvényes házatársul, miután odament. Nem tudom miokból, ugyanis erről senkinek nincs fogalma. Délben elfogta Draculát. Fogolyként Budáról vitti, így 10 év tömlöccel büntette. Ó, dear, Istenem! Nem is tudom, barátaim. Én vagyok a sötétség. Nem, csak nem. Hol van Dracula? Tulajdonképpen. Jó, nem volt félelem. Nem is tudom. Nem, segítség! Nem is tudom miért. Nem soha. Nem soha beszél nekem. Igen? Azt nekem mondom, te csekvőj! Dracula, te csekvőj! Bassza meg magad! Félelem! Én vagyok félelem! Shit! Jó! És most! Bejárat! Kijárat! Én vagyok félelem. Bocsánat. Nem tudom miért! Nem tudom! Nem volt. Jól, nem volt a félelem. Csak nem. Nem is tudom. Vaina namma dialma raita videoid. Annovatte Cymraeg. Jääpä tuote tasken Dracula. Mein. Offeness iawn. Ez a nagyon félelem. Okay, stop your film, yo.